ez lezajlott. Vagy ez le... Hát... Hát hogy most mit csináljál? Tehát, hogy nem azt tudom, mondtad, hogy most ez a kettő... Igen, igen, de most már annyira... Szállt, hogy... Billeg a billeg? Hát igen, mert amikor vele beszélek, akkor tényleg nem tudom elképzelni, hogy most egy ilyen... Ilyen állatkerti hülye gyerekkel legyek. De amikor vele vagyok, akkor meg tök jó. Hát, hogy akkor meg... A Bélával? Igen, mert ő meg nagyon kedves, meg ő máshogy... Máshogy figyel, de... De nem tudom, én magam annyira, tehát ilyen ekkora kis négyszögbe járok oda-vissza, és nem, igazából nem, így faltól falig csapódom. És fejtsd ki még egy kicsit, hát ha megértem. Hát, hogy ha ő mond valamit az Iván, akkor teljesen azt érzem. Abszolút, de aztán találkozom Bélával, és akkor ővel vagyok, az is teljesen jó, akkor meg az van, és akkor én magam is agyalok. E között a két ember között is nem igazán jutok sem erre, tehát nem igazán tudom, hogy... Igen, de attól óvnálak, hogy bármelyik férfi azt a szerepet töltse be az életedbe, hogy te valakinek a valakije vagy. Tehát igazából nekünk azon kéne dolgozni, hogy kitaláljuk, hogy te kicsoda. Így gondolnám. Igen. Most egyelőre, mintha mindig annak a tulajdona, vagy része, vagy valami reflexiója lennél, akivel te éppen 5 percet, vagy 5 napot, vagy 5 hetet vagy. Akkor hirtelen mindig ahhoz tartozol. Hát de csak egy tartozék vagy, nincs úgy kitalálva. Ivát megkérem most magánemberként. Igen. Ki? Aki színész. Ez az. Olvasd fel ezt, légy szíves. Csak azért, hogy ne a páciensen olvasd. Elvesztettem az identitásomat. Kérem a becsületes megtalálót, ne küldje vissza. Magam akarom megtalálni magamat. Bácska. Köszönjük. Mit gondolsz el? Például mi leszel, ha nagy leszel? Például volt-e már olyan döntésed, amit nem befolyás alatt tettél? Nem azért, mert valaki azt mondta valakinek az ötletére, amit te magad találtál ki. Mindegy, hogy a magad életével kapcsolatban, a külsőddel, a belsőddel, a jövőddel, bármivel kapcsolatban. Ami tényleg rólad szól, amit te vagy. Hát... Most eszembe jut. Julia Roberts a tojással. A nem tudom melyik filmben, ti biztos tudjátok. Amikor a George Clooney, ugye? Lekísérletezi vele. Mégis te milyen tojást szeretsz? Emlékszik rá valami? Hogy? A Richard Gere? Az abba van? Jó. Mi az, ami csodán? Egyik jó pasi. Nem, nem abba, hanem valami. Tehát amikor ez csak most jutott eszembe, igen. Amikor azt mondja, tudod te egyáltalán, hogy szereted a tojást? Mert amikor én kemény tojást tettem, azt mondtad, én azt szeretem. Amikor én lágy tojást ettem, azt mondtad, hogy azt szeretem. Amikor rántottát mondtam, akkor azt szerettem. Nagyon jó kis példa, akár én is kitaláltam. Nem itt találtam. Igen. De most mit szeretnél tőlem? Van amit, ami csak te vagy, tehát ami tényleg te. Hát mit tudom én? Művelődés tervező szeretnék lenni, de nem tudom, hogy azért te, mert az anyukám is valami hasonló témában szeretett akart. Volna. Ó, igen, szeretett volna foglalkozni, aztán végül is csak egy ilyen emberrel állt össze, és őt szolgálta. Egyszer már önkénteskedtem, a saját akaratomból tettem, senki nem akart tőlem. A kérdésed az, hogy mit akarok, nem tudok erre válaszolni, ne haragudjál, ez nagyon nehéz. Én abszolút te nem haragszom, nem nekem kell megfelelned, nem az a cél, hogy azért talált ki, hogy legyen egy frappáns válaszod a pszichológusod. Nem ezért kell kitalálni, azért kell kitalálni, hogy te
minél inkább tudod, hogy te ki vagy, annál biztosabban tudod eldönteni, hogy ezt a pasit, ezt vagy bárki mást válaszol. És akkor persze még ott van, hogy kit szeretsz. Hát én úgy látom mind a kettőt. Oké. Okay. Na jó, hát gondolkozz. Gondolkodom. Mi leszel, ha nagy leszel? Na, meglátjuk, hogy hogy döntött. Hajlik egyik irányba, illetve hát mi már tudjuk, mert úgy írtuk a forgatókönyvet, de lehet jóslatokat, vagy fogadni rá, hogy melyik lesz. Most hogy állunk? Van-e valakinek megjegyzése, véleménye, kérdése, meglátása? Mi a helyzet ezzel a csajszival? Egyáltalán hogy vagyunk a párkapcsolattal? Én egy harmadikat választanék, nem ezt a kettő közül. De akkor 10-ig tart a műsor. Tehát, hogy mind a két fiúban ezek szerint a hiányt láttad meg. Egyébként azt lehet, hogy már egy párszor említettem, én most is elmondom, hogy sokszor úgy van, hogy időrendben úgy választunk, hogy egyik megvolt, abból valami hiányzik, a következő az pont olyan lesz, amelyik ami abból híres, vagy abban erős, amiben az előző nem. De ezt lehet párhuzamosan is csinálni. Már hogy párhuzamosan? Nem, de ez a férfiakra egy az egybe, ugyanígy igaz. Tehát ez nem a nőknek a jellegzetessége. Ami hiányzik, vagy... azt keresi a másik. Igen, igen. De ahhoz, hogy rájöjjek, hogy mi hiányzik belőle, ahhoz úgy egy kicsit föl kell próbálni, vagy hát bocsánat. Tehát... De nem lehet, hogy a látásomat vagy a szemüvegemet kell úgy alakítani, hogy ne azt keresem, hogy mi hiányzik benne, hát örüljek annak, amit megkapok tőle. Szóval olyan hiányzik, amit leginkább el tudok viselni, hogy látszak, hogy most. Ja, elviselni. Ó, szegény férfi. Szóval hiányozni fog bármelyiket sem. De lehet, hogy belőlem hiányzik valami, nem csak az, hogy jobban legyek elfogadó, és nem folyton azt nézem, hogy mi nem jó rajta, hanem hogy belőle hiányzik valami, amihez képest ő maga a tökély. Ha így állok hozzá, akkor ott maradok, nem? Tehát például velem is volt olyan, hogy még kamaszkoromban megtaláltam azt a férfit, akire mindenki más azt mondta volna, amit az előbb beszéltünk, hogy majd 40 év múlva majd ez nagyon jó lesz. Már nagyon. Ja nem, hanem az, hogy 15 vagy 16 éves vagy 17, akkor nem arra, hogy hú, de jó lesz. És akkor a következő egy ilyen, hozzá képest nem egyszerűen nem volt olyan nyugodt, rendes, kiszámítható ember, hanem egy ilyen szélhámos. De nagyon élveztem, hogy történik valami, gyerünk, valami olyan, aki nagyon másmilyen. Na jó. Szóval, Adélka döntött. Én megiszom el a reggeli kávét, hogy hagyjad jól vagy meg. De csak ma is ilyen korán mész? Hát persze, hogy korán megyek. Hát most már én vagyok az egésznek a vezetője, persze, hogy korán megyek. És hány maradsz? Hát nem tudom, 5-ig biztos, vagy 6-ig, nem tudom. És utána mész még edzeni? Hát tudom, melyik squasholni, igen, és akkor utána jövök haza. Miért? Tényleg 9 körül. Gyere, akkor az idei júni. Nem, jó, jövök, nem, jó. Hát, jövök hozzá. Lássalak, mondja, cipó. De miért kérdezed ezt? Hát hogy miért? Hát hogy mit azért, mert, haza? Hát mert hogy vacsorával hogy kézzük, hogy egyáltalán készüljek el. Igen, létre valami magas protein, ugyanúgy kevés szénhidrát, hogy valami nem megyünk kéne. El együtt valami étterembe. Azt most kizárt, én most nem bírok elmenni étterembe, hát olyan fáradt vagyok, mint a dög, nem tudom. És
Nem tudsz kivenni pár szabad napot? Majd megyünk most, amit megbeszéltünk, megyünk két hétre valakinek Dominikára. Ez de az mikor? Mi? Hát az a nyár végén, hát mikor? Hát nem, mert most van ősz, nem értem már. Akkor tavasszal. Tavasszal. Hát az is fél. Télen megyünk valahova, nem tudom, lehet, hogy elmegyünk. Lehet, hogy egy hét Tájföld, de ezt most ne éld bele magad, nem ígérem. Valami lehet. De te nem vágysz arra egy kis pihenés? Vágyok rá, de közben dolgozni kell, mert nem magától telik meg ez a pénztárca. És nem magától vesz neked ilyen ruhát. Nézd meg... Nekem most, nem annyira fontos. De emlékszel például, amikor legelőször találkozunk, és bejöttél hozzám ilyen ruhában, mondtad, és még emlékszem is, hogy mondtam, hogy veszek neked egy kis szexi ruhát. És nézd meg most például, mivel vagy, és mit beszoktál lenni. Ez szerinted most nem azért, tudod, de mert én is sokat változtam, mert ott lehet, hogy nagy fellengzős voltam most már, meg amikor van nem annyira az ember, de ez szerinted miről van? Ez miből van? Hát ez most nem azért, de ez nem te keresed meg, ezt én keresem meg. Én tudom. És most közben beszélgetnék veled, és mindjárt mennem kell. Tehát rohanok, iszom a kávét, utána szaladok, utána megcsinálom. Tényleg a kávé mindjárt hozom. Mindegy, hogy most nem azért, meg tudom menni, tehát tudok lemenni. Tehát nem az, csak nem tudok nyaralgatni, hát akkor, vagy akkor, érted, hogy ez, hogy? Hogy nehezen mondom ezt ki, de kicsit valami olyasmire vágynék, hogy én is kimozduljam, hogy egy kicsit... Kell egy újabb autó? Lecseréljük? Hát most kaptad meg ezt az egyes BMW-t. Nem az autó, hanem hogy én magammal egy valamit kezdeni azon, hogy vacsora magad? És hogy... Egy egész napod itt van, hát azt, szívem, azt kezdesz magaddal, amit akarsz, hát olvasgassál, vagy mit tudom, tanulja, mit tudom, hát egész napod itt van. Igen. Hát mit csinál az egész nap? Hát kérdezik a barátaim, mit csinál az egész nap? Nem tudom elmondani, mit csinál az egész nap, mert nem csinál semmit egész jogázom, nap. Jogázom, takarítom. Jogázom, az nulla, hát te mit csinálsz? Hát hogy nézek én föl rád? Most nem azért. Hát te mit csinálsz? Te mit adsz nekünk hozzá? És akkor te kérdezik, hogy hova megyünk nyaralni? Hát menj már, hát hova megyünk nyaralni? Hát én veszem a pénzt. Igen. Nincsen a pénz, mikor megyünk nyaralni, mi nyaralni? Mondd meg, hogy mit kezdjek, hát normális életet éljél. Mondd meg, hogy mit, adjál tanács. Nem az én dolgom, nekem az én saját céljaim vannak, és megyek a saját céljaim felé, és elérem, amit akarok, de ez az én életem. Hát te törődj a te életeddel. Hát miért én mondjam meg, hogy te mit akarsz? De az én életemben például a gyerek is beletartozik. De gyereket nem akarok! Hát gyereket nem akarok! Hát a gyereket nem tudsz egyedül. Én azt mondtam, hogy az én életemben nekem mi a fontos. Elmondtam, hogy nekem mik a céljaim. Nem árultam zsákba macskát. A legelején elmondtam, hogy mi a célom, és most már ott vagyok. De most miért kiabálsz? Mert ideges lettem, de... mert fáradt vagyok, mert stresszes de vagyok, mert keresem pihenni. A pénzt. Bocsánat, én sem akarok kiabálni. Hát de neked miért kiabálnál, amikor itthon vagy? Addig alszol, amikor akarsz, fölkelek, oké. Megcsinálsz valami kaját. Megcsinálom a legeit, meg a kávét. Most mondtam, tehát megint az, hogy az elég is mondtam, elismerem, ha valamit, és elismerem, te csinálod a reggelit. És utána mit csinálsz? Semmit nem csinálsz. El akarsz menni nyaralni. Mindened megvan, és még én nem vagyok. Nem nyaralni valamás. Szeretnék, hanem veled tölteni minőségi időt. Szeretnék. Már ezeket a pszichológiai könyveket, amiket mostanában volt minőségi idő, anyádat, ki mondja ezt a Brian Tracy? Tököm tele van. Minőségi, ez szerinted milyen idő? Van minőségi idő, meg szar idő? Hát az milyen idő, amikor keresem neked a pénzt? Az nem elég minőségi? Honnan van minőségi ruhát, ha nem a minőségi pénzkeresésem? Mi minőségi idő? Ezt a barátnőiddel beszélt, mi a minőségi idő? Hát mit csináljak még? Mit csináljak még? Igaz? Mit csináljak? Nem kell, hát nem röhögni megyek, meg játszani, az életemet építeni. Te meg azt mondod, hogy te mit akarsz az életeddel, és akkor bemnyomod, hogy gyerek. Te azt nem tudod egyedül, velem viszont most nem fog menni, mert nincs benne a tervbe. Hét év múlva talán. A munkahelyére, ahol egy nagyon fontos nap van, amikor évadzáró közgyűlés van, mindenkinek, minden fontos embernek jelen kell lenni, és ő egy kicsit izgul, bár nem nagyon, szerintem nem izgul, de mégis tétje van, na ennyit elállítom, tétje van a mai napnak. Úgyhogy a mai napon el fogja mondani, hogy mi újság a cégnél, dr. Hídvégi Kálmánné, Hajnási Hedvig, doktor, a tulajdonos vezérigazgató. Szervusztok! Szervusz, igazgatónő! Nagyon köszönöm, hogy ennyire eljöttetek.
Tudjátok, hogy most továbbképzésen voltam 2 hónapig Amerikában is. Emiatt nagyon örülök, hogy újra láthatom ismerős arcokat. Akkor most pár szóban elmondanám az elmúlt év tapasztalatait. A termelési mutatóink növekedtek. Nagyon-nagyon köszönöm minden dolgozónak, hogy azon volt, hogy fejlesztjük a modelljeinket. Nagyon büszkék vagyunk rá, hogy 348 dolgozón közül 18 fogyatékkal élő. Wow. Gratulálunk nekik is. És emellett még el szeretném mondani, hogy fejlesztettük a gyárunkat és akadálymentesítettük, hogy az épületet is rendesen be tudják járni, illetve autóinkat, modelljeinket is, az automata modelljeinket is úgy fejlesztettük, hogy akadálymentesítettük, tehát egy kerekes székes is nagyon könnyen be tud ülni, de hát ezt nem nektek kell elmondani, ezt nyilván tudjátok, és bravo, köszönöm, és nagyon gratulálok. Nagy örömömre szolgál, hogy az ország több pontján kirendeltségeink bővültek, az eladásaink 48%-kal növekedtek, illetve kooperáltunk Norvégiával is. Viszont egy dolog nagyon bánt, és gondolom mindannyiunkat, amiről muszáj beszéljünk. A januári szállítmányból vissza kellett rendelnünk 58 darab modellt. Ez nyilván megengedhetetlen, levontuk tapasztalatainkat, emiatt csapatépítő tréningeket fogunk tartani a következő fél évben, hogy összehangolódjunk és ezt a stresszt valahogyan feldolgozzuk és kijavítjuk és okuljunk a hibáinkból. És most, mert eljött a pillanat, amit gondolom már nagyon-nagyon vártok,